Sziasztok, én Csengő vagyok, és elérkeztünk a következő videómhoz. Ma egy különlegesebb videóval készültem ismét, ugyanis már rég volt interjú, és ma itt van velem Belinda. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásom. Szia Csengő, én is örülök neked. És ma a Chosenről fogunk beszélgetni, ami egy különös specialitás ennek a videónak, hát a mi találkozásunknak az az, hogy igazából mi most találkozunk először, és a videót is így spontán vesszük fel, mert olyan sok jó sztoria volt Melindának, hogy gondolt, hogy erről muszáj csinálni egy videót, hogy a Chosenről fogunk beszélgetni, és azt, hogy Belinda ezt hogy élte meg az ő életére, ez milyen hatással volt. És ha érdekel titeket ez a videó, tartsatok velünk! A beszélgetésünk során említetted, hogy mielőtt elkezdted nézni a Chosen, volt annak egy előzménye. Erről beszélnél egy picit a nézőknek? Igen, nagyon szívesen. Mégpedig ez arról szól, hogy itt Magyarországon egy jó pár évvel ezelőtt, 2017-18-ban egy fiataloknak szóló összejövetel volt több éven keresztül, ahol az Urat dicsőítettük, az Urat kerestük, voltak tanítások, és ezen belül volt egy evangháznak nevezett kis csapat, ahol az Urat szintén kerestük, és nagyon sokat imádkoztunk, és feljött bennünk az ima kérésként, hogy milyen jó lenne, hogyha a világon lenne egy olyan sorozat, egy Jézusról szóló sorozat, ami egy kicsit hosszabb, terjedelmesebb azoknál a filmeknél, amiket így húsvétkor, karácsonykor megnézhetünk. Ez tényleg így a szívünkön volt, hogy olyan jó lenne, ha ez a médiában is így megjelenne, és Jézus életébe ezáltal így vizuálisan is jobban beleláthatnának a nézők, hallgatók. Mert hogy az eddigi filmek során így nem tapasztaltad ezt még meg áttörően igazán, hogy ez meg lenne így mutatva, és ezért éreztétek azt, hogy jó lenne, ha jobban a mélyére ásnának ennek? Pontosan, és hogy igazából részletesebben és díszletekkel együtt az akkori kort megmutatva. Igen. És amikor ezért imádkoztatok, még nem jött ki a Chosen? Én nem tudok arról, hogy akkor valaki is tudott volna a Chosenről a csapatból, csapatszinten, vagy bárki más. Lehetséges, de nem tudok róla, és azóta sem tudnak róla. De akkor még te nem nézted, amikor ezért imádkoztál? Nem. Tehát még nem tudtál róla, hogy... Nem tudtam róla. Csak imádkoztatok én. Így van. És ezután végül hogy találtál rá a Chosenre? Ez nagyon érdekes, mert amellett, hogy a főállásomban gyerekekkel foglalkozom, gyerekszolgálatot vezetek most már több éve a gyülekezetemben, és bibliaiskolába is járok, amit online végzek, és nem emlékszem rá, hogy hogyan belecsöppent az életembe, csak így megjelent, és arra emlékszem, hogy megnyomtam, letöltöttem az appet, a Chosen appet, és már is benne voltam a sűrűjében, és néztem. És akkor tulajdonképpen csak kíváncsiságból kezdted el nézni, hogy láttad valahol, és akkor elkezdted nézni, mert érdekelt? Így van, és ilyen jellegű dologgal app formájában nem találkoztam, és az nagyon érdekes, hogy én soha nem voltam tévénézős, sőt több mint 15 éve nincs is tévém, tudatosan nem használok tévét, és nem voltam soha egy sorozatfüggő sorozatnéző. Maximum igen, az ilyen dokumentumfilmeknél megálltam, vagy sport az apukámon keresztül, de ennyi. Hát igazából ezzel, ahogy már én korábban említettem ezt a kedves nézőknek, korábbi videóimban én is hasonlóan voltam, hogy nekem annyi a különbség, hogy ezt egy barátnőm ajánlotta, de általában ezek a Jézusos filmek nagyon vallásosak voltak számomra, és ebben sem nagyon hittem. De a Chosenben pont ez jó is, hogy erről esetleg, ha mesélj egy kicsit, hogy nálad hogy volt, hogy sokaknál hallom azt, hogy így elkezdik nézni, és egyszerűen nem bírják abba hagyni, mert így isszák a sorozatot, a jeleneteket, a párbeszédeket. Egyszerűen valami vonzza, valami más ebbe, mint
eddigi filmekben, nem mintha azok nem lennének értékesek, csak hogy érezték, hogy ez valami más. Neked, mikor elkezdted nézni, mi volt az első benyomásod róla, és mi öntötte beléd a lelked, hogy ezt tovább folytasd, hogy ne hagyd abba a nézését? Szívesen megválaszolom. Legelső alkalommal, amikor megnéztem az első évadból a részeket, tehát nem álltam meg egynél, hanem folyamatosan nézegettem, ez egy hétvége volt, amire így tisztán emlékszem, és annyira elragadó volt még mielőtt Jézus megjelent volna a filmben a díszletek. Ugye én eredetileg dekoratőr szakmával is rendelkezem, és elég vizuális típus vagyok, és maga a helyszín, a részletek, a ruhák, amiben megjelentek. Tehát annyira elragadó volt, hogy igazából nekem nem sok kellett ahhoz, hogy így elképzeljem azt, hogy benne vagyok a Biblia közelében, közepében. Nyilván tudtam, hogy ez egy TV sorozat, és ennek tudatában néztem, de igazából ezen nem gondolkodtam, és csak hagytam, hogy hasson rám, és ez a hatás, ez nagyon pozitív, nagyon erős volt, és nagyon sok békességet adott. Ez a békesség, amit éreztél, ez adta a továbbiakhoz is a lendületet, hogy ezt folytasd. Igen, tehát a következménye is úgy mondhatnám, az volt, hogy bátrabban, gyorsabban kinyitottam a Bibliámat azokon a helyeken, amiről éppen a Chosen sorozatban, ahol éppen tartottam, és így kinyílt számomra az a rész, és sokkal érthetőbbé vált, és maga az ige a Bibliában is sokkal valóságosabb formáját mutatta. Ugyanakkor a legfontosabb szereplő Jézus maga is sokkal közelebb került hozzám, mint bármikor valaha, és egy plusz bizonyság még az, hogy a Biblia iskolában, amit végzek, abban is nagy segítség a Chosen. De szuper, akkor ezt tudod hasznosítani a munkádban is, és ezáltal is használ is, de ezáltal nekem az jön fel, ahogy ezeket így mondod. És nem tudom, ugye mikor én elkezdtem nézni az első részt, akkor számomra furcsa volt, hogy hát ez elvileg egy Jézusról szóló sorozat, és hát hol van Jézus? Már Mária Magdalénát látjuk, és hogy meg se született Jézus, mert én utólag láttam, hogy van egy pilot epizód előtte, ahol bemutatják Jézus születését, de hogy mikor még nem tudtam, akkor furcsa volt, hogy felnőttként is Mária Magdaléna, szóval, hogy az események se sorrendben működnek, csak így nagyjából, és hogy erről mi volt a véleményed, hogy nézem a sorozatot, hol van Jézus, erre a végén megjelenik, csak úgy random, hogy így... Igen, engem ez nem zavart. Azt tudtam, hogy ha ez egy app, akkor ezt újra és újra lehet nézni, tehát igazából én döntöm el, és én osztom be az időmet, és nyilván voltak bennem kérdések, de ez semmiképpen nem volt olyan zavaró és annyira zavaró, hogy én úgy döntsek, hogy befejezem a sorozat nézését, sőt, és tudtam, hogy ez a kép majd így szépen összeáll a részletek is, és minél többet foglalkoztam vele, minél többet néztem, és olvastam a Bibliát mellette, egyre inkább így összeállt a kép. Nyilván ez sok idő, tehát 2 éve nézem már ezt, nem feltétlenül rendszeresen, az elején, amikor időm engedte, és nekem ez egyáltalán nem volt zavaró. Tehát mindig is nagyon kedves volt a számomra. Igen, ezzel egyébként én is így voltam, hogy utána, hogy már vége lett az első epizódnak, és tovább néztem, így nekem kirajzolódott, hogy ja, hát akkor itt nem feltétlenül csak Jézusról van szó, hanem karaktereken keresztül mutatja be a tanítványok életét. És mindegyik tanítványnak egy karaktert formálnak, ami által mi is bele tudjuk pozícionálni magunkat egy-egy helyzetbe. Neked például volt ilyen, hogy Jézus mellett azért tudtál azonosulni karakterekkel, akiknek az minőségük, szituációjuk, amikben benne voltak nehézségek, tudtál egy kicsit azonosulni? Tehát nekem például egy kicsit ez is tetszik a Chosenbe, hogy azáltal, hogy nem csak Jézusról szól,
közvetlenebbé teszi. Mondjuk Mária Magdaléna is ugye ilyen nehéz helyzetben volt, hogy őt úgy mutatják be, hogy az apukáját elvesztett, és ezáltal mehettek belé a démonok például, és hogy milyen nehézséget ért át ott a római fogságban, vagy Máté, aki a hivatása miatt egy elutasított személy volt, hogy neked volt esetleg ilyen, akinek különösebben megérintett a története. Kis Jakabra gondolnék, aki a 3. évadban jelenik meg, aki oda megy Jézushoz kétségbe esetten, amikor arról van szó, hogy szétküldi őket kettessével Jézus minden irányokba is, és teljes kétségbeeséssel kérdezi és keresi meg Jézust, hogy ő még nem gyógyult meg, de másokat gyógyítani fog, és másokat gyógyíthat. Ezt mégis így Jézus hogy gondolja. És ez egy emlékeztető a számomra is, hogy ha nem is vagyunk tökéletesek így testben, vagy még nem gyógyultunk meg valamiből, fizikai kisebb-nagyobb eldeformálódások, attól még ugyanúgy képesek vagyunk, és hirdethetjük az örömhírt, vihetjük az evangéliumot szerte-szét a világban. Igen, és Jézus is ugye, mikor felment a mennybe, akkor ezt mondta a tanítványoknak, hogy járjuk a világot és hirdessük az evangéliumot, tehát nekem ez tényleg egy ütős jelenet volt a 3. évad második részében van talán, mert sokan azonosulhattak vele, hogy nem értik, hogy nekem mi van ez a problémám, és Isten mégis akar engem használni, és nekem ez is tetszett benne, mert bennünk is megkérdőjeleződhet sokszor, hogy engem miért nem gyógyít meg Isten bizonyos dolgokból, de azért hirdessem az evangéliumot, és hogy őt ezzel így tudja használni. Hogy ő azzal a hittel, ami neki van, hogy ő annak ellenére, hogy rendelkezik ezzel a sántítással, illetve van neki ez a problémája, ezáltal megmutatja az embereknek, hogy hát mégis milyen hitem van. Úgyhogy ez a jelenet nekem is nagyon tetszett. A Chosenben az is gyakori, hogy az embereknek bizonyságokat is köt az életükhöz, vagyis ahogy nézik, megerősödik a kapcsolatok Istennel, és megváltozik akár az életünk, megtérnek, vagy csak egy csoda történik az életükben. Neked történt mondjuk bármilyen csoda az életedben, vagy bizonyság, említetted itt a bibliasuli, vagy a hétköznapi munkádat, hogy ezek alatt történt bármi, amiben így befolyásolta a szituációidat, vagy az életedet? Igen, mindenképpen megemlíteném a bibliaiskolát olyan szempontból, hogy munkafőállás mellett, szolgálat mellett azért egy intenzív online bibliaiskolát végezni, ahol 2-3 hetente vizsgák vannak, és haladni kell az anyaggal, azért ott jól esik, hogyha van az embernek egy olyan forrása, amellett, hogy személyes kapcsolatunk van az Úrral, ami ilyen plusz többletet, örömet ad, és hát ebben nekem a Chosen az nagyon nagy segítség volt. És akkor nem tudom, ilyen beosztásokat csináltam, hogy akkor egy epizódon belül egy rész a Chosenből, vagy 2 lecke a bibliaiskolából. És akkor így haladtam előre. De jó. És akkor ez így a gyerekeknek is könnyebbséget okozott? Akiknek tanítasz? A gyerekeknek a vasárnapi iskolába, a gyerekszolgálatba a jövőre nézve szeretném majd bevinni, olyan formában is ezeket a dolgokat. Kis Chosen gift. Vagy például szeretném ezt a könyvet megmutatni nekik, amit Amerikából kaptam. Az első kis rendelt csomagom egyik része, a The Shepherd című könyvvel együtt. És arról nem is beszélve, hogy azok a részek, amikor Jézus a gyerekekkel van, velük foglalkozik, játszik, énekel, ezek a jelenetek, ezek hihetetlen megfogtak és megragadtak, mert szintén vizualizálva lett valami, ami a Bibliában nem feltétlenül pont így van, vagy esetleg nincs is benne, de azért ezt a képzelő erőnket
meghaladóan én nem tudnám jobban eljátszani, vagy kitalálni ezeket a részeket. Szerintem fantasztikus, ahogy ezt a csapat megoldotta, és a színészek. Igen. És ha már itt ilyen részekről, jelenetekről beszélünk, neked a 3 évad során, illetve a 4. évad is kijött már, csak még várni kell, hogy az appal is kijöjjön, úgyhogy most így az első 3 évadot vegyük figyelembe. A 3 évad során neked volt olyan jelenet, ami konkrétan vagy kifejezetten szólt a szívedhez? Említettük itt ugye Kis Jakabot, de hogy most nem kifejezetten személyre gondolok, hanem egy jelenet vagy egy párbeszéd, ami Jézushoz köthető, vagy egy személyhez. Igen, amikor Lilith találkozik Jézussal, és megijed, és elfut előle, és igazából saját maga elől is, és Jézus utána szalad, és megállítja, és nevén szólítja, és Lilith megáll, és ugye Mária Magdaléna, tehát itt már nevén nevezi, ez valami hihetetlenül tűpontosan megragadja azt a lényeget, ami a valóságban valószínű, hogy így is volt, ahogyan Jézus arra néz és néven szólítja, és nem véletlenül Mária Magdalénát, és identitásában ezáltal egy másodperc alatt megerősíti. Ha már így említetted a névváltoztatást, nekem ebből a jelenetből az is lejött, hogy ugye új teremtések lettünk Krisztusba, és szerintem burkoltan kifejezik azt is, hogy a Lilith az a név, ami neki a gúny neve volt, meg hát ez a eredetiben egy női démoni lényre utal. Abból ugye őt az eredeti nevén szólította maga Jézus, ebből is láthatjuk, hogy ő név szerint szólít, név szerint ismer mindenkit. Ugye az Ézsaiásból idézett igevers is erre utal, amit Jézus mond neki, meg amire édesapja tanította Máriát számomra. Ez is érdekes volt, hogy amire tanította az édesapja, azt az igét mondja neki végén Jézus, az igazi atya, úgymond. És szerintem ebben a jelenetben benne van az is, hogy ő már új teremtés lett Jézus által. Nem? Vagy nem tudom neked ezzel esetleg, hogy jött le. De ez ezáltal is, hogy egy másik neven szólítja, mennyi erő van benne. Igen, tehát itt nem is fűznék igazából többet hozzá ehhez, de hogy ennek nagyon nagy jelentősége és nagyon nagy ereje van abban a pillanatban, amikor tényleg nevén szólítja őt, és ezzel azt az identitását, amin valószínű még Lilithként nem is gondolkozott, és ez mint így a mennyből jövő ajándék, amivel igazából azonosul Mária Magdaléna, ez valami hihetetlen ajándék és szembesülés azzal, hogy nem, én az vagyok, aki amit az atya mond rólam, és nem az, amit én magamról gondolok, vagy mások gondolnak rólam. Jó. És ez milyen jó megmutatkozik azután is, hogy Nikodémussal beszél, már úgy, hogy tiszta. Hogy voltam, aki voltam, de ami közötte történt, hogy most már teljesen más vagyok, az ugye maga Jézus. És ez nagyon szép, az a jelenet is tetszik. Esetleg még ezen kívül van bármilyen ilyen jelenet, ami megfogott? A szamariai asszony példáját hoznám még olyan szempontból, hogy az idő, amikor az asszony ment a vízért, amikor ugye senki más nem ment a vízért, csak ő. Milyen érdekes, hogy Jézus pontosan tudta, és pontosan akkor jelenik meg ott is. Ahogyan, amilyen szeretettel, odaadóan, elfogadóan megszólítja ezt az asszonyt, ez valami elképesztően csodálatos, szívtől szívig hatoló jelenet. Így van. De én is egyetértek. Amit még fontosnak amiről fontosnak tartom, hogy még beszéljünk, így a videó végére, ha már így beszéltünk a karakterekről, a jelenetekről, én észrevettem azt a, hát ha nevezhetjük így, problémát,
természetesen nem mindenkinek tetszett minden, tehát van, hogy valakinek nem tetszik, viszont azt is észrevettem, hogy van, hogy úgy vannak vele, hogy ez nincs a Bibliában, az sincs a Bibliában, és hogy szerinted mielőtt valaki elkezdi nézni a Chosen-t, miért gondolod azt, hogy érdemes a sztereotípiákat letenni, és hogy miért gondolod azt, hogy ennek érdemes egy esélyt adni, tehát magyarul kinek és miért ajánlod ezt a sorozatot? Hogy kinek ajánlom? Mindenkinek, minden korosztálynak. Személyes tapasztalatom is van ezzel kapcsolatosan, családtagok az én családomon belül, akik először életükben találkoztak egy-egy fejezet, egy-egy részével, gyerekeknek, tényleg Mindenki tud mindenkinek. magának találni egy olyan részt, ami úgy minden korosztály tényleg. Igen, és semmilyen kifogásolni valóm nincsen, és ebben én nem kritikusan vagyok jelen, hanem abszolút mint befogadó, nyilván megvizsgálva, de azt a Biblia és az ige majd megmutatja, és tudom, hogy ez egy még mindig sorozat, egy tévésorozat, de ilyen fantasztikus csapat, stáb, akik ezen dolgoznak, ez a több ezer ember, nem tudom hányan dolgozhatnak egyébként. Hát, hogyha csak azt megnézzük, összesen, hogy egy ilyen, mondjuk, amikor Jézus megvendégeli az 5000 ember, hát ugye 5000 férfi van a Bibliában, tehát legalább a duplája volt ott, de ott is 10 000 ember statisztált, tehát annyian hozzá segítettek csak ahhoz, hogy ott meglegyen a jelenet. Ez tök szép. Igen, és nagyon tetszik az a történet, ahogy ez az egész elindult, egy ige hely, amit Dallas is és egy nagyon régi barátja Európából összeért ez a két azonos ige egymással, minek a következménye az lett, hogy végül igent mondott és belevágott. Köszönjük! Így van. Nagyon nagy áldás. Akkor szerinted azért, mielőtt elkezdi az ember nézni, akkor fontos, hogy azzal szembenézzen, hogy ezt úgy nézze, hogy ne így keresse az igeverseket, mert ebben tényleg sok elképzelés van, amit így jó tudatosítani, hogy ez egy sorozat, és ezt úgy nézem, hogy ezek olyan dolgok, hogy nem tesznek hozzá a Bibliához, csak egy elképzelés, és ettől film a film. És szerintem ettől csak jobban lehet vele közelebb hozzá az emberhez, szerintem, hogy ilyen modern, közvetlen. Igen, abszolút így gondolom. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy itt voltál, viszont így még lezárásnak szeretném azt, ha arról beszélnél, illetve röviden megemlítenéd, hogy hát azt azért arról még nem nagyon beszéltél, hogy ugye te Németországba tértél meg, és ott voltál is kint ugye mi még nem láthattuk a 4. évadot, de a Németországban vetítették az első 2 részt, aminek te szemtanúja és fültanúja voltál, itt is van a kártyát hozzá, belépő pártja. Erről mesélj egy kicsit, hogy milyen élmény volt. Igen, húsvétkor történt, amikor egy németországi gyülekezetben látogatóban voltam, az Awakening Europe-nál, és Karlsruhe-ba vettünk mozijegyeket, a 4. évad első-második részét ott nézhettük meg, és hát figyelve a németek Instagram, The Chosen TV oldalát, 46 moziban játszották ezt az első-második részt a 4. évadból. Ez nagyon sok ember és hatalmas öröm, és hát mozivásznon nézni, ez egy nagyon különleges dolog. 2 nem megtért barátommal egyébként, akikre nagyon erős hatással volt a film. Nagyon jó. Tehát ugye ez is jó a Chosen, hogy egy olyan embert, aki nincs még megtérve, vagy nem járt gyülekezetbe, is meg tud érinteni. Úgyhogy nagyon ajánljuk mindenkinek. Melinda, hát nagyon köszönöm, hogy itt voltál, nagyon felüdítő volt a veled való beszélgetés, remélem, hogy te is jól érezted magad. És ha érdekel titeket, akkor lehet majd jövünk még egy második résszel is, akár. Addig is kívánunk nektek nagyon szép napot,
és találkozunk nem sokára. Sziasztok! Sziasztok! És még mutatok így a végére nektek valami érdekeset. thechosengifts.com. Ott tudják ezeket megrendelni. Ez egy póló. Igen. Sziasztok! Sziasztok!